Megjelent a Jász-Nagykun Szolnok megyei Tudományos Egyesület kiadásában a Jászkunság 6. évkönyve. A Csokonai Könyvtárban dr. Habil Őrsi Julianna a kötet szerkesztője mutatta be a könyvet és ajánlotta az olvasóbarátok figyelmébe. Dr. Habil Őrsi Julianna a Jász-Nagykun Szolnok megyei Tudományos Ismeretterjesztő Egyesület TIT elnöke előadásában kiemelte, hogy az évkönyvekben megyén jeles kutatói, köztük két karcagi, Rideg István és Elek György írásai is rendszeresen olvashatóak. A hagyományokhoz híven 2013 óta évkönyvként jelenik meg, és körülbelül ilyen terjedelemmel és ekkora szerzői gárdával készülnek ezek a kötetek. Szerencsére mondhatom azt, hogy a szerzők egy része állandó szerzőnk. Ezek között karcagiak is vannak, Rideg István, hát a Kovács János Mesterszállási, Ruzicska Feri, Eskovács Ilona. Igyekszünk a különböző tudományágak képviselőit megszólaltatni, pontosabban lehetőséget adni arra, hogy publikáljanak. Azért mondhatom azt, hogy a legszorgalmasabbak a bölcsészek, tehát kevésbé sikerül megnyerni az orvosokat, vagy a mezőgazdászokat például, vagy az ipari mérnököket, de időnként azért azok is írnak, és a bölcsés szakokon belül is vannak régészek, vannak történészek, földrajzosok, szociológusok, tehát külön nyelvészek, irodalmárok, különböző tudományágakat, szakokat képviselnek. Ez most is így van. A több tucat szerzővel dolgozó szerkesztő fontosnak tartja, hogy az egész Jászkunságot felölelő írások kapjanak helyet a 9 témakörben, a hagyományos paraszti közösségektől, családon, lokális közösségekig bemutató kutatások eredményeivel. Az állandó fejezet az utóbbi időkben az előző évben megrendezett tudományos ismeretterjesztő konferenciák anyaga. Ez körülbelül 100 oldalt tesz ki. Itt mindig ezeket a konferenciákat más-más városban tartjuk, és mindig más-más a téma. Most éppen ebben a kötetben a kunmadarasi konferencia anyaga van, amikor egy áttekintést adtunk a Jász-Nagykun Szolnok megyében folyó honismereti mozgalomról. Itt jászsági, tiszazugi, nagykunsági, tehát különböző szerzők, hát először ugye előadók, és utána pedig szerzők, hát mondták el a ismereteiket, illetve jellemezték a jelenlegi helyzetet. A kötetet a megye több településén is bemutatja a jászsági tudományos konferencián is, ismertetik majd a szerzők eredményeiket is. Ami nem nagyon szokott szerepelni, a sikeres projekteknek a bemutatása. Ezt mi felvállaltuk, hogy ezt is bemutatjuk, hiszen ez minta is lehet a következő pályázóknak, vagy fiatalabbaknak, és ezért másrészt meg összefoglalója egy-egy jól megvalósított programnak. Tehát így például a reformáció évének a rendezvényeiről, tanulmánykötetéről többen írtak, aztán a nagykunsági reformációról korábban külön kötetben emlékeztünk meg, de most a
Jászberényi, vagy a jászsági reformátusok Berény és Kísér kapcsán volt egy tanácskozás, és azok az előadók írtak ebbe a kötetbe. Tehát mint mondhatom azt, hogy vallási kisebbség a jászságban. Aztán állandó rovatunk szintén a különböző nem hivatásos kiadóknál megjelent könyveknek a bemutatása. Ezt úgy gondolom, hogy fontos, hogy ezekre felhívjuk a figyelmet, hiszen az adott településen, ahol megjelenik egy könyv, vagy adott intézményben, ott természetesen mindenki tud róla, meg sokan olvassák, de már lehet, hogy a szomszéd településen, vagy a megye másik részén nem tudnak róla, és mi érdeklődésre tarthat számot. Napjainkban, amikor a rendszerváltás után született nemzedékek is jelen vannak már a lokális közösségek irányításában, nagy szükség van az öröklött tudás átadására a helytörténeti kutatók által, hiszen a társadalom és gazdaság, a történelem és a művelődés történet is múltunk örökségének egy-egy darabja, és erről is szól a most megjelent évkönyv 9. fejezete.